Itt a kókuszgolyó készítés. Itt a tésztánk. Már ennyi készen van. Itt ugye a kókuszreszelék, és itt van kókuszgolyó. Szóval, hogy kell kókuszgolyót csinálni? Mór. Szépen és magyarosan. Na. Jól haladunk. Amúgy ő gyúrta félig a tésztát is. És félig Massimi. Mert ugye a végén már nem volt erő benne. De volt, csak nem átvette. Igen, mert nem tudta, hogy az alján is van amúgy anyag, és nem vette föl. És muszáj is megnézni, hogy finom-e. Igen. Szóval És én néztem meg. Elsőre. Ilyen az asztalunk. Szóval ilyen. Ez a kakaós vaj. Ja. Szépen haladunk, már csak ennyi van. Szépen lassan kell.